A kemény munkás cigány. Hey, you can make a picture if I don't want it. Huh? No? I'll put you in a portal site, but I belong. Szóval cigány. Szállás. Nézd csak azt az ökölt, ciga. Oj. Ökölt akarsz látni, vagy izmot? Az izmot, mutasd az izmot. Na, az a csákány, more! Átugolsz be, fent teszik a lyuk. Mangó. Ennyi. Dobjon! Free country, man. Most még azt mondják, hogy mi nem dolgozni jöttünk ide. This is a free country. What's up? Hey, az óvodában ez volt a jelen. Nagy csoportban. Csákány meg szalonna. Ennyi. Jó, Hát hozzá kell tegyen. Izé volt. Szalonnás Orbis. Szalonnás. Jaj, a legjobb. Azt érti minden nap Én még gumicsizmába jártam a strandra is. Ennyi. Tényleg? Halljak meg. Mi szédültem a betonon, tesó. Ez jó. Hallod? Hallod, jó parasz voltam, bazd meg, hogy a mentős traktorra jött ki hozzánk. bicskával letted a izét. Fagyit. Vagy. A PlayStation is már disztóvalgát jártam a bácsi. Az igen, öcsém. A parasz, a kiesik a százból a traktorban. Dolgozó összebántak ezt cigány. Bob, itt elviszik ötjében a generát. Tisztelet, hol van? Mi? Jaj, tiszta még. Nem is tudom. Hát nem lát. Mindenféle retkes, tudtos ember beületszik. Köztestvér. Főleg cigány. Ez az. Mert itt csak magyarok dolgoznak. Cigány. Azért a cigány csak cigány maradt. Ennyi. Még akárhol legyünk, ha Kanada, Ausztria, Anglia. Mi mondják vissza, hogy a gágyó nem maradja a számot, nem dolgozok. Milyen gágyi? Ez a gágyó. Én ne félj, én vagyok a Hogy ez már... csoportvezető. A Ennyi. gyerek egy... Húzd meg a bajszát. Ja. Henrik úr? Igen. Henrik úr? Mi az? Nem nézünk oda. A besötétül a lencse. Lássátok, ezt azért csináljuk, hogy mutassuk azoknak a cigányoknak, akik még életükben lapátot Nem fogtak. Hogy Ugye? hogy kell, és mint. Na meg azt mondták nekem múltkor is, hogy